Kár, ugye még a szöröttek, ezek pedig a vízügynél dolgoznak a független szakszervezetek. Ha lenne kérdés, és azon természetes. Ha lehetőséget kapok, egy példát nagyon röviden. Működik Egri és Gyöngyösi gyár, illetve a Hevesi és a Horthy gyáregységek. Gyárunkban mai napon 291 fő a dolgozói létszám. Éves tervünk nagyon jó megközelítéssel talán 750 millió forint. A mi számunkra külön öröm az, hogy egy nagyon fiatal, független szakszervezetnek a tagjait és a vezetőit üdvözölhetjük. Köztudott, hogy a mi mozgalmunk, a függetleneké, az viszonylag egy új mozgalom, azért jött létre, hogy hiteles, valóságos szakszervezetek alakuljanak szemben azokkal, amelyeket felülről hozták létre, nem azért, hogy valóságos érdekeket képviseljenek. És nagyon melegíti a szívünket, amikor látjuk, hogy minden nehézség ellenére ma már országszerte egyre több és egyre erősebb független szakszervezet jön létre. Ez bátorít bennünket arra, hogy lesz Magyarországon egy valóságos, hiteles szakszervezeti mozgalom, és a munkavállalók megkapják a lehetőséget arra, hogy beleszólást nyerhessenek a sorsuk irányításába. Külön öröm az, hogy itt ma a liga ügyvivői mellett, akiket mindjárt itt bemutatnék, kedves vendégeink is velünk vannak, akik az amerikai szakszervezeteket képviselik. Talán először a Kevin barátunkat mutatnám be, aki az amerikai, a nyugati világ legerősebb szakszervezeti mozgalmának, 15 millió tagot számoló amerikai EFL-CIO-nak egyik vezetője. Barátként üdvözölték az amerikaiak. Úgyhogy önnek is külön megköszönjük ezt az alkalmat, hogy itt a önök területén meglátogathatjuk, és a megye, de az ország szempontjából is, azáltal, hogy az első helyi független szakszervezetnek ez a szülőhelye, hát külön örömmel jöttünk, és lehet, hogy vannak, sőt, szükségszerű legyenek konfliktusok, de azt hiszem, hogy nagyon sok kérdésben az együttműködés az ugyanúgy a vállalatnak, mind a munkavállalók szempontjából biztos, hogy szerencsés, és ez, amit mi a szociális partnerségnek nevezünk, én gondolom, hogy itt egy olyan munkahelyi hangulat alakult ki, ami alkalmas arra, hogy a konfliktusokat is békés úton és tárgyalásos úton rendezzék. És engedjék, hogy szeretettel üdvözöljem között a független szakszervezeti demokratikus ligájának a képviselőt, vezetőit és különös tisztelettel a vendégeket. Tényleg megtiszteltetés számunkra, hogy Városházát választották ki erre a nevezetes eseményre.